köszöntöm nézőket, a kulturális magazinunkat látják, hogy a Lajos Mindrész vagyok. Tényleg mit kívánunk a mai műsorban. Iskola, a rendezvény sorozat nyitásaként megköszönták a névadó író szülőházán lévő emléktábla, ami szerint Miklós alkotó távol minden évben találkozóját biztosít az irodalom iránt érdeklődőknek. Alkalommal rendezik meg ezt a programsorozatot a Kossuth Díjas író szülővárosában. A kultúrát kedvelők így találkozhatnak az élő magyar irodalommal. Most érdekes előadások, beszélgetés és írás formájában hódolhatnak szenvedélyüknek. A PAD Egyesület tagjai minden ezzel kapcsolatos rendezvényt támogatnak, hogy a város ez iránt érdeklődő lakói is élvezhessék az irodalmi találkozókat. A folyóirat köré szerveződött egyesület, hát mindenfélét a PAD kiadásán kívül mindenféle irodalmi művészeti rendezvényt szervezünk, részt veszünk mindenben, mint például itt a magas iskolában is, hogy jobb legyen a városban a lakóknak. Fölhasználva az ismerettségünket, sok mindenkit ide tudunk hozni, és az a városnak jó. Az egyesület alapító elnöke elmondta, először még csak az volt a cél, hogy az irodalmat kedvelőknek legyen egy hely, ahol találkozhatnak. Később ez már jóval többé vált. A PAD egyébként is, tehát az a név, mindenki azt hiszi, hogy valami rövidítés, de nem. Az volt a motto, hogy legyen egy hely, ahol találkozhatunk, beszélgethetünk, és ez a PAD. Hogy ez aztán iskolapad lesz, gyalupad, vérpad, nem tudjuk még, vagy nem tudtuk az elején. De ha a hátába karcolnak egy üzenetet, az már jó, és az emberek beszélgetnek ezen a padon. Ez volt a név apropója. A kezdetektől ott voltak a Mésző Akadémia létrehozásánál is. Már nagyon-nagyon régen elkezdtük pedzegetni, hogy összedől a mészőtanya. 20 éve, nem tudom, nagyon régen volt. És akkor a város megvásárolta, tehát a kezdetektől ott vagyunk a mésző kultusz építésében, ami szerintem méltatlan helyzetben volt. És aztán jöttek a rendezvények, a mészőnap, és akkor kitaláltuk, hogy hát ne csak, mert olyan kicsit rosszkor született Miklós, január 19-én, hogy évközben is legyen valami rendezvény, és akkor kitaláltuk az akadémiát. És hát ez már a 11. éve, hogy hát volt egy mint vírus terjedt a kultúra egy évig, és szervezzük lebonyolításban. Sokszor azért is szerencsés, hogy mi ott vagyunk, mert a nagy cégek, nagy a könyvtár vagy a múzeum bizonyos dolgokra nem pályázhat, nem tud elszámolni, és mi, mint szerény és egyesület, ezt meg tudjuk oldani. Ismerettségünk révén nagyon sok mindenkit ide tudunk hozni, első szavunkra jönnek, örülnek, sőt, hát a várólista van a művészek között is lassan, hogy jöhessenek, mert hát azért az egy hét az korlátos délután, mert az oktatáson van a hangsúly, az Író Akadémia.
délutáni program, a város is, és a hallgatók is, akit csak szeretne. Az első napon a megnyitó után Egyed Zoltán előadását hallgathatták meg az érdeklődők, majd a program a Mésző tanyán folytatódott, ahol a PAD Egyesület legújabb lapszámával ismerkedhettek meg a vendégek. Ha Szekszárdváros kulturális életére gondolunk, ez a magas iskola már szinte szimbólumnak számít. Annak idején, most már immáron több mint 10 évvel ezelőtt, hiszen a pandémia miatt volt egy kis kihagyás, illetve úrás, egy olyan lehetőséget teremtett ebben az országban a kortárs magyar irodalom kedvelőinek és művelőinek, ami akkor azt gondolom, hogy kuriózum volt. Hagyományteremtő szándékkal indították el a PAD Irodalmi Egyesület munkatársai, a Wosinski Mór Múzeum munkatársai, valamint az I.S. Gyula megyei könyvtárban dolgozók, illetve hát a város támogatásával startolt el ez az egész rendezvény. Akkor azt mondtuk, hogy rendhagyó ez az egész, mert valami új keletkezett Szekszárdon. Azóta eltelt bő 10 év, illetve ez a 10. mesterkurzus, ahogy te is említetted, és azt látjuk egyébként, hogy szerte az országban ennek a mintájára hasonló táborok, rendezvények, nyári irodalmi programok most már gombamód elszaporodtak. De mégis kijelenthetjük azt, hogy a szekszárdi volt ez egyfajta kiinduló pont, amelyik mintául szolgált, és azt gondolom, hogy ez óriási büszkeségre adhat okot a városnak, hiszen itt ebben az egyhetes táborban nem csak írni lehet és gondolkodni, hanem mesterektől tanulni, beszélni és beszélgetni, és természetesen egy pohár vörösbor mellett megidézni Mésző Miklós szellemét, ami nem utolsó. És néhány éve adott már az a lehetőség, hogy Porkalábvölgyben meglátogassák a tábor résztvevői a felújított Mészői tanyát, ott szekszárdi irodalommal és szekszárdi borral ismerkedjenek. Leszaladjanak a Művészetek háza mellé, hiszen a 100. születésnapon fölavattuk Adorjáni Endre erdélyi származású szekszárdi szobrász művész alkotását, a Mészői Miklós mellszobrot. Így tehát Szekszárd város egyetlen kossuthdíjas írójának most már ilyen jelképe is megtalálható közterületen. Ez egy nagyon jó lehetőség, ahol olyan barátságok születhetnek, melyek megmaradnak, amelyeket az alkotók, illetve a mai magyar irodalom résztvevői a hasznukra fordíthatnak, mondta a Kulturális Bizottság elnöke. András Falvi professzor lélekemelő előadásán hallhattunk mai világunk fő problémáiról, összehasonlítva, hogy a régi időkben mennyivel gazdagabb élővilág, milyen bőséges sok természeti kincs volt, az akkori emberek szokásai, értékrendjük, egyszerű megoldásaik a mindennapi dolgokban sokkal élhetőbbé tették a világot számukra. A középkorban még mielőtt nem lett pusztítóvá a nagyuraknak a profitégsége, csodájára láttak Magyarországon a középkori emberek. Ja, hát az egy édenkert. Ott minden van. Gyönyörű. Ott egy folyó áll, két rész vízből és egy rész halból. Ennyi halat, hogy csak Norvégiában látott, de a Norvégiában a kenyér helyett is halat esznek, de Magyarországon mindenféle zöldség, a gabonás egyebekben is. Csodálatos mennyiség. Ez ott az ártékgazdálkodás. És ebben minden gazdálkodás, ami a ártérintett, érintő folyó mentén folyt, közös volt. Nem volt felosztva, hogy most tiédet, most a enyém, most a nagy békén. Közösen gazdálkodtak. De egy Olá János nevezetű tanárember neki állt, és még az ártéri rendelések előtti termés összegeket összeírta, kiderült, hogy az ártérben majdnem 10-szer annyi emberi érték termelődött meg, mint az azon létesített szántóföldön. Megtudhattuk, hogy a borzalmas menekülés közben a bukovinai székelyek hogy ragaszkodtak hagyományaikhoz, ezáltal maradhattak fenn ezek a felbecsülhetetlen értékű szellemi kincsek. Voltak olyan néprajzi csoportjai, akik a nagyon sanyarú megpróbáltatásokkal, menekülésekkel, megaláztatásokkal kapcsolatos életükben még jobban
ragaszkodtak a néphagyományukhoz, mert azt tartotta őket meg. Ilyenek voltak a bukovinai székelyek, akik 1764 óta négyszer kellett menekülniük. Először Madifalváról, akkor a háború alatt, első háború alatt a front miatt kellett szaladniuk. Akkor a 1941-ben, mikor visszakerült a délvidék a szerbek kezéből, németekkel együtt visszaállították a régi magyar határokat, akkor Bácskába telepítették a Bukovinából hozott székelyeket, akiket aztán 44-ben, ugye, ha elérték őket, akkor lemészárolták. Mondom, a falu, ahol az összes férfi tagját elérték és kivégezték. És azok menekültek aztán Magyarországra, először Magyarországra, onnan kerültek Nyugat-Magyarországra, de már nem akartak ki tovább menni Németországba, akkor visszatelepítették, és így kerültek Bonyhád környékére is. Tehát nagyon sanyarú megpróbáltatásokkal és szörnyű vérengzésekkel vegyes életük volt, és mégis olyan gazdag néprajzi, népköltészeti gyűjteményünket tudtunk még összeszedni tőlük, aminek talán éppen ez volt az oka, hogy ezt tartotta őket. De mesélt még a bukovinai hagyományokról, őrzésük fontosságáról. A szeretet törvényének lényegességéről nem csak a művészetben, hanem életünk minden területén. Mert a művészetnek az egyik lényege a szeretet közlése, a közösség fenntartása és a közösség éltetése a művészetekkel. És ahol ez nincs, ott szétesik a társadalom is. Ezt tudományosan bizonyították már például a Magatartástudományi Intézet Budapesten, hogy a magyar magatartásnak a lényege a kapcsolat nélküliség. Ezért van a sok válás, öngyilkosság, kivándorlás és így tovább. Ez ellen csak a művészet szépsége tud valamit segíteni, és ezért van szükség arra, hogy mindazt, amit a bukovinaiak megőriztek, azt felhasználjuk abban, hogy a szeretet közlésének, a művészetek gyakorlásának a módját elültessük a mai fiatalokon, hogy a társ kapcsolatokat megőrizhessük. Ugyanis a szeretetnek kell lenni a legfőbb törvénynek, hiszen enélkül nem működik semmi. Sem a társas kapcsolatainkban, sem a mindennapi életünkben. Ezáltal tudjuk hagyományainkat szívből megélni, őrizni és továbbadni az utókornak. Ezúttal a Varga Parkas Vivian és Csongrádi Ágnes fotói ékesítik a Tolnai Markház galériájának falait. A kiállítás megítólag megragadott képek szemlélésetekben, még egy gitárkoncertet is meghallgathatjuk a résztvevők. A fiatalok először hobbiból kezdtek érdeklődni a fotózás iránt, amivel mára már komolyan foglalkoznak. Maguktól fedeztek fel mindent a fényképezés világában, olyan ismerősök segítségével, akik már a szakmában dolgoztak. Először, mint modellként mentem már hozzá, és annyira megtetszett, hogy mondtam, hogy én is szeretnék belevágni, és egy éve jutottam körülbelül olyan helyzetbe, hogy tudtam venni egy nagyon jó kezdőgépet. És akkor nem ragaszkodnak egy témához, minden érdekli őket, amit látnak, legyen az akár természetfotó, akár egy portré. Lényegében ilyen természetfotókat próbáltunk összeszedni, mind a ketten inkább ilyen természetpártiak vagyunk, Dávid az most már javarész portréfotózással is foglalkozik, de igazából így állatokat szeretünk fotózni, meg így, amit igazából az ember a természetben lát mindent. Időszaktól vagy időjárástól teljesen függetlenül viharokat is szeretünk fotózni, hogyha van rá lehetőség. Igyekszünk téli képeket is csinálni ősszel, hogyha olyan lehetőség van, van pár kép, ami ugye az ilyen diós korszakot idézi, tehát igyekszünk ilyeneket. A korábban csak fotomodellként tevékenykedő Viviennek ez volt az első kiállítása, de már is számottevő érdeklődést kaptak a képei. Egyik ismerősöm vett a most már feleségének egy fényképezőgépet, és akkor így gyakorlatilag elkezdtünk, kimentünk kipróbálni. És úgy megtetszett, hogy lehet vele mosni hátteret, meg nagyjából, hogy
értékelhető képet is lehet vele készíteni, és így autodidakta módon, amit a Pilis István is mondott, hogy elkezdtem, utána kérdeztem, olvasgattam, kaptam egy fényképezőgépet, mármint, hogy még egy ismerősömtől kaptam egy fényképezőgépet, azzal tanultam, nagyjából egy évig, és akkor megszakadt ez a kapcsolat, és akkor vettem magamnak egy saját gépet, akkor már sokkal több utánajárás után vettem egy viszonylag komolyabb gépet, és akkor elkezdtem fejleszgetni egy objektív, és hát autodidakta módon vannak barátaim, akik szintén fotóznak, és akkor így együtt a játszinttal is nagyon sokat konzultáltam, jártunk mindenhova, jártunk közösen is fotózni, megjárok egyedül is. Dávidnak ez már a harmadik kiállítása, és nagyon valószínű, hogy az egyre szélesebb körben felfedezett művészről még sokat fogunk hallani. A legelső kiállításom az úgy jött, hogy a játszinnak elküldtem szinte az első képeimet, és mondta, hogy van felnőtt kategóriában itt verseny. És hogyha már úgyis érdekel, akkor mutassad neki pár képet. És aztán még 4-5 képet mutattam neki, és azt megkérdezte, hogy kiállíthatja-e. Hát, mondom, csak név nélkül, mert nem vagyok rájuk büszke. Kiállította, és felnőtt kategóriában második helyzetet értem el vele. Megjött a lelkesedés, hogy akkor van egy kis plusz. És a következő kiállítása már készültem is. A Viviről készült akkor nagyon sok motorozott régebben. Vele csináltam nagyon sok portrét, és akkor elkezdtem ráni a portrékra. Mindig mondta Viviennek, hogy szeretne róla képeket csinálni motorozás közben, így mikor ő vállalta a modellkedést, egy egész kiállításnyi anyagot sikerült fotózni. És akkor az volt az arculatok kiállítás 2022-ben, és akkor ez most itt a harmadik. Ez meg úgy jött, hogy a Vivit elkezdtem kicsit strófolni, hogy jó lenne, hogyha elkezdenem, mert mondta, hogy szeretnék fotózni, de a fotózás drága. És akkor mondtam neki alternatívákat, hogy hogyan lehet elkezdeni, úgy, hogy legyen sikerélménye is, és akkor az még nem olyan költséges. És nagyon jó áron talált egy gépet, viszonylag elészen jó felszerelve, tehát különféle objektívekkel, és akkor nagyon sokszor kimentünk közösen fotózni, és akkor ott állt mellettem mind a két gép az állványon, és akkor mondtam neki, hogy na most ezt így próbáld meg, ha úgy szeretnéd, akkor úgy próbáld meg, és akkor mondhatom neki, mi a különbség, és akkor gyerünk rajta magadtól egy kicsit. És itt van az eredménye, tehát tudott egy kiállítást csinálni, szóval, és nagyon jó képeket csinált. Tehát vannak olyan nézőpontok a Vivinél is például, amit én irigylek benne, mert itt van az őszi kép például, a diók, meg a nem is tudom, magfa levelek, amiket én próbáltam őszi képet komponálni és rendezgettem, de nekem valahogy nagyon nem tetszett a szememnek, úgyhogy ő meg csak azt mondta, hogy kiszorta, mindezt lefényképezte. Noha egészen másképpen dolgoznak, a másik munkájából is sokat tanulnak, mindig ötletet adnak egymásnak. Annyira spontán, hogy jó, tehát ő a spontán dolgokban sokkal jobb, én inkább ez a tervezősebb vagyok, hogy beállítom, próbálom abból a szemszögből, de kinek mi fekszik, igen. Az ő példájukon látható, hogy ha nem is adott minden feltétel, ha van lelkesedés, szorgalom, akkor bármit el lehet érni. A jövőre vonatkozólag már most rengeteg tervük van. Mind minőségben, mind a választott témákban szeretnék bővíteni ismereteiket. Megvették a Gregory Magyar Dótas találkozót. Az eseményben ezúttal is az ország különböző pontjairól érkeztek az énekesek és az érdeklődők is. A fellépéseket egy bőséges platóra majd hajnalig tartott be elkövette. Vett a rúzsát, ántikás kalapon, fújja a szél rajta a szajlapon. Június 10-én rendezték meg a Magyar Nótás találkozót Tregolyban.
Az esemény országos szinten az egyik leglényegesebb magyar nótás találkozó, így minden évben rengeteg helyről érkeznek országszerte a fellépők és az érdeklődők. Egy hagyományőrző rendezvényünk ez a mai, a magyar nóta magyar nótás találkozót rendezünk ma is, ez már egy hagyomány nálunk, több éve rendezzük, egy lelkes kis közösség, aki nagyon szeretné magyar nótát, ő a szervezője ennek az egész folyamatnak. És a Regélyt Egyesület, mint civil szervezetünk hozzá segít, és ő adja a civil keretet hozzá. Településre is egyre fokozódik az érdeklődés, de azért mérsékelt, főleg a vidékiek vannak itt, de örülünk nekik, hogy megtisztelik Regélyt és viszik Regélyt jó hírét. Szeledeli Margit, amellett, hogy ő maga is közel 20 éve nótákat is énekel, hívja össze a fellépőket a regői rendezvényre. Ez a 9. fellépésünk, 9. éve. Minden évben egyszer meg tudjuk rendezni ezt a szép nóta műsort, és nagy örömmel jönnek az emberek, akár 300 kilométerről is eljönnek. És akkor az énekesek azok nagy szeretettel jönnek, alig várják, hogy megrendezzük ezt a műsort. Nagy örömmel távoznak a nézők is, vendégek is, ők is, és így ápoljuk a magyar nótát. De boldogságom tudom nálam, megtalálom, hol? A település művelődési házába egy egész teremnyi vendég érkezett, hogy együtt ünnepeljék a magyar nótát. A fellépések után természetesen nem ért véget a program, hiszen a vacsorát itt Bál követi. A mai program az, hogy itt énekelünk 14-en, lemegy a műsor, utána vacsora, és utána lesz egy másik zenekar, aki szolgáltatja a Bált. És akkor éjfélig mulatás. Az érdeklődés nagy, de az igazság, hogy a fiatalok nem annyira, középkorúak és az idősebbek. Hát ők szeretik ezt a műfajt. A regői nótás találkozóra nem csak az érdeklődők, de a fellépők is országszerte érkeznek. A fellépők nem csak regőből, nagyon kevés regői fellépőnk van, vidéki fellépőink vannak, de egy fix csapat kezd kialakulni, akik a magyar nótások, ezek egy elég szűk kis közösség, és az ország minden tájáról, Nádasladányról, Szekszárdról több helyről jönnek hozzánk. Az ország minden részéről, Kőröshegyről, Siófokról, tehát az ország minden részéről, és nagyon nagy szeretettel jönnek, sőt Győr mellől is ide érkeztek énekesek. Itt alszanak, van egy vendégház, aki nem tud hazamenni, az itt alszik, és másnap megy el. És akkor éjfélig, 2 óráig mulatás. És akkor ezzel megint vége, és várják a következő évet, hogy mikor rendezzük meg újra. A rendezvény, amellett egy különleges műfaj ápolását tűzte ki célul, a magyar nóta énekesek közösségének is fontos eseményévé vált. Az Zengővárkönyvből érkeztem, és hát amióta megszülettem énekelek, de igazándiból, hát hány éve, 10 éve körülbelül kezdtem el versenyekre járni, meg előadásokra. De egyébként nagyon kevés a lehetőség a nótásoknak igazi cigány zenébe föllépni, elég drága műfaj, ha úgy tetszik, és ezt itt helyben, hál' Istennek, helyén kezelik és megtámogatják. Elmondhatom, hogy elég különleges, mert valóban olyan szívesen jönnek és alig várják, szinte ez az egy rendezvény ekkora volumenben, mert még Szekszárdon sincs ekkora volumenű magyar nóta a rendezvény, mint Regőjbe. Azt is azért mehet, a kedvemre, itt a szemem önnő hallja meg, de az